Ma élőben és vágatlanul fogjuk letesztelni a Dermaskint, ami azt ígéri, hogy percek alatt eltünteti a ráncokat, karikákat és szarkalábakat. Most kiderül, ha átverés. A kommentekben írtátok, hogy biztos kamu, meg azt, hogy ezek a videók meg vannak vágva. Úgyhogy most kísérletet csinálunk. Két krém, a szereplő nem tudja, hogy melyik. Az egyik a Dermaskin, a másik pedig egy hasonló krém. Csukd be a szemed, kérlek, jön az első krém. Ne less, kent fel, kérlek. Nem mondom meg melyik. Oké? Most jöhet a másik krém a másik szemed alá. A Dermaskin hatása fokozatosan kezd látszani. Pár perc alatt feszesíti a bőrt, halványítja a karikákat és a ráncokat. A másik krém, maradjunk annyiban, hogy átlagos. A jobb szemem semmi, ugyanolyan, pedig vártam, hogy történik valami. A másik szemem meg, nézzétek meg, a ráncaim szinte eltűntek, a szemem alatti rész pedig teljesen kisimult. Na jó, ez tuti a Dermaskin volt, ugye? Bizony az volt, és semmi trükk, semmi vágás, semmi filter. Ugyanaz a fény, ugyanaz a kamera, csak a hatás számít. Klinikailag igazoltan csökkenti a ráncokat, karikákat és puffadást percek alatt. Rendeld meg, próbáld ki, és te is meg fogod érteni, miért használják ennyien. Dermaskin.hu